Hallod? Tényleg elkezd, mikor tudsz nekem szeretni? Majd amikor jön Black Viking, akkor. Hát mennyi? Hát de figyelj már, megvágod azt csinálni. De ne az egész meccset. Hát első osztály az azért. Hát de az hány meg a basszus? Igen, máskor az hány mega lesz? A Facebookra kéne igen, egy giga. Hát mivel veszette ezer? 4K-ba vagy mi? Mindenfele nem kép. Jó, azt hiszem, egy giga az kép. Fel is teszem úgy Face-re. Miért? Facebookra, nem? YouTube-ára. Hát igen. Hát de most YouTube-on nem egy élet. Hát jó van, akkor alatt feltöltötte nekem? Majd én, hát tölts fel nekem. Neked úgy kegyetlen jó neted van. De viszont, Jeckod itt vagy? Jeckod? Ja. Te tölts már föl a vidit. Jön a